Az Életjel miniatűrök sorozatban jelent meg Magyar László történész, helytörténész kutatásának köszönve Toncs Gusztáv Lósz István Útravaló, pályamű értékelések a Szabadkai Főgimnáziumban 1885 és 1918 között című kötet, amely kettejük pályamű értékeléseit tartalmazza a főgimnáziumi tanulók irodalmi munkáiról. Az 1903-ban a Schaffer-Ross féle, a becsület és becsületérzés kérdését körbejáró irodalmi pályázat egyik munkájának jeligéjét választottuk a Mozdulj Petőfi mottójául. Almási Gábor a vajdasági magyar közösség első akadémiát végzett szobrászművésze alkotásának felhasználásával készült. Nyugodtan vártam az őszt, az idő elérkezett. Jelentkeztem felvételi vizsgára az akadémiára. A beküldött munkáim alapján jelentkezésemet elfogadták. A felvételin minden rutinosan ment, aktot kellett rajzolnunk és egy fejet mintáznunk. A munkát annyira megszokottnak éreztem, hogy még lámpalázam sem volt. Nem csoda. Olyan munkák álltak mögöttem, mint Petőfi, Muszorszíj, Dvorzsák szobrai. Írta Szobortalan égajról jöttem című önéletírásában Almási Gábor, aki 1948-ban a közelgő centenárium alkalmából készítette el gipszből Petőfi mellszobrát. Almási Gábor gipsz Petőfi büsztje a lázadó forradalmárt ábrázolja. Nincs benne semmi a játékos, felszabadult, önfelett költőből, inkább dühös, meg nem alkuvó, a végsőkig elszánt fiatal férfi. Nincs tudomásunk arról, hogy ezt a mellszobrot kiöntötték volna. Almási Gábor hagyatéka a Szabadkai Városi Múzeumhoz került, de a hagyatéki listában a Petőfi mellszobor nem szerepel. A vajdasági magyarok körében Petőfi kultusza folyamatos, erős, megkérdőjelezhetetlen. Mindenki a magáénak érzi a szabadságharcost, a szerelmest, a lázadót, a színészt, a konvenciók ellenségét. Egy kisebbségbe szorult közösség túlélési stratégiájává lett a legnagyobb magyar költő élete, sorsa, emberi tulajdonságai, erényei és hibái. A jugoszláviai magyar irodalmi és kulturális életben is az ideológiai megközelítés volt az uralkodó. Mivel relativizálni nem tudta a költő nemzeti jelentőségét, a forradalom és szabadságharc magyar jellegét, a behelyettesítésre törekedett. Említsük a legprimitívebb és mégis leginkább összetett példát, aminek történetével csak a rendszerváltás után szembesülhetett a vajdasági magyar történetírás és emlékezet, a Petőfi Brigád. A szabadkai születésű Kosztolányi Dezső élete első 10 évének a nagyapja, a 48-as Kosztolányi Ágoston a hőse. Petőfi, Kossuth, az emigráció, Törökország, Amerika, a tenger és a halál történeteit adta útravalóul unokájának. Még büszkén vallom, hogy magyar vagyok. És nagyapám, a régi katona hallgatja mosolyogva, boldogan, sebforradástól lángol homloka, s én, térde közt, hadarva szavalok, hogy győznek mindenütt a magyarok. Szimbolikus módon Petőfi születésnapján, január 1-én indult a 31 részes videósorozat, amelynek utolsó része a költő eltűnésének napján, július 31-én került fel a közösségi hálókra. A Mészáros Gábor színművész tolmácsolásában elhangzó versekhez Pálffy Ervin és Szerda Árpád írtak zenét. Összesen 2500 kilométert tettünk meg, amíg 60 vajdasági település 1848-hoz
Petőfihez kötődő emlékhelyét, a költő nevét viselő intézményt jártunk be. Én. A világ az Isten kertje. Gyoms virág vagytok ti benne, emberek. Én a kertnek egy kis magja, de az Úr, ha pártom fogja, benne gyomtán nem leszek. Szavaimmal egy az érzet, célra jutni álbeszédet tétovázva nem keres. És az ég szívem földébe drága fádat ültetébe szerelem. Koszorúba fűzöm ágit, koszorúm szerény virágit, a hazának szentelem. A borozó. Gondűző borocska mellett vígan illan életem, gondűző borocska mellett sors, hatalmad nevetem. És mit ámultok, ha mondom, hogy csak a bor istene, akit én imádok, aki kebelnek mindene? Egykor majd borocska mellől a halál, ha űzni jő, még egy korty, s nevetve dűlök jégöletbe, temető. Hazámban. Aranykalásszal ékes rónaság, melynek fölötte lengedélibáb enyelegve űz tündérjátékokat, ismersz-e még? Ó, ismerd meg, fiad! Azóta hosszú évsor született, és hosszú évsor veszte életet. Mert ahol enyhe bölcsőm lágy ölén az anyatejnek mézét ízlelém, vidám napod mosolyg ismét reám, hű gyermekedre. Édes, szép hazám. Jókai Mór. Apoteozis. Részlet. Kioltottak minden csillagot az égen, csak egyet nem tudtak, mely szívedből szállt ki, melynek azt hirdették tündöklő sugári, lesz elidérchozó éjszakának vége, s szabad Magyarország, amilyen volt régen. Remény csillagait sorba gyújtogatta, a csillagok után felhozta hajnalát, bilincsét, láncait a nép leszaggatta, s a nemzet föltámadt az új virradatra. Legyen izzóvá és ragyogjon az ébe, hogy lett bálvánnyá a szabadság nemtője. Lásd szobor alakban, mit nem láttál élve, s dobbanjon ért szíved túlvilági kébe. Jövendölés. Mondád, anyám, hogy álmainkat éjjente festi égi kéz. Az álom ablak, melyen által lelkünk szeme jövőbe néz. Anyám, álmodtam én is egyet, nem fejtenéd meg, mit jelent? Szárnyim növének, s átrepültem a levegőt, a végtelent. A földön őt az életfának csak egy kis ága tartja még. Ott fekszik ő halálos ágyon, sok szenvedésnek gyermeke, s hallám itt a szülőbús ajka kínjának hangján rebege. Halál, ne vidd el őt karomból,
ne vidd korán el a fiút, soká ígérte őt éltetni az ég, vagy álmunk is hazud. Takarjon bár a szemfödél, dicső neve költő fiadnak, anyám, soká, örökkön él. Az Alföld. Mit nekem te Zordon Kárpátoknak fenyvesekkel vadregényes tája? Tán csodállak, ám de nem szeretlek, s képzetem hegyvölgyedet nem járja. Lenn az Alföld tengersík vidékin ott vagyok honni. Méneseknek nyargaló futása zúg a szélben, körmeik dobognak, s a csikósok kurjantása hallik, s pattogása hangos ostoroknak. A tanyáknál szellők lágy ölében ringatózik a kalászos búza, s a smaragdnak eleven színével a környéket vígan koszorúsza. Ide járnak szomszédnádasokból a vadlúdak esti szürkületben, és ijedve kelnek légi útra, hogyha a náda széltől meglebben. Szép vagy, Alföld. Legalább nekem szép. Itt ringatták bölcsőm, itt születtem. Itt boruljon rám a szemfödél. Itt domborodjék a sír is fölöttem. Volnék bár. Volnék bár sivatag bús szigete a tenger közepének, hová ember, madár nem lépne be, csak tégedet ne ismernélek. Nem volna mérve oly nagy terhe rám a kínnak, szenvedésnek. Létem keresztjét jobban hordanám, csak tégedet ne ismernélek. S mégis nem volna életem. Az örök üdvösségnek magas helye sem tetszenék nekem, ha tégedet nem ismernélek. Petőfi levele Szeberényi Lajosnak. Pápa, 1842. november 2-a. Részlet. Szeretett barátom! Rövid idővel exámen előtt vettem leveled. Azért nem akartam már addig írni, még ismét pápára nem jövök, mert szörnyű ómenem volt, hogy nagy változás fog rajtam történni. S előjelem nem csalt. E levelet Domanovszky barátunknál írom. Még ma elhagyom pápát. Mihelyt bizonyos helyen leendek, tudósítani foglak. Élj boldogul, szeresd barátodat, Petrovics Sándort. Költő lenni, vagy nem lenni. Légy átkozott, te átkos pillanat, melyben fogantatám, s te melyben kínnal a kín emberének, költőnek szült anyám. Ó, költészet! Nem, költészet! Nem hagylak el soha.
mert nem hagyhatlak el. Táplálni foglak a gyötört kebelnek legforróbb vérivel. Nem bánom, tépj, emész. Másoktól meghallgattatást sem várok. Azért éneklek, költök, míg végső csepp vérem ki nem szivárok. A 19. század költői. Ne fogjon senki könnyelműen a húrok pengetéséhez. Nagy munkát vállal az magára, ki most kezébe lantot vesz. Ha nem tudsz mást, mint eldalolni saját fájdalmad s örömed, nincs rád szüksége a világnak, s azért a szent fát félretedd. Pusztában bújdosunk, mint hajdan népével Mózes bújdosott, s követte, melyet Isten külde vezérül a lángoszlopot. És addig nincs megnyugvás, addig folyvást küszködni kell. Talán az élet munkáinkért nem fog fizetni semmivel, de a halál majd szemeinket szelíd látcsókkal zárja be, s virágkötéllel selyempárnán bocsát le a föld mélyébe. Nemzeti dal. Talpra, magyar, hí a haza. Itt az idő most vagy soha. Rabok legyünk, vagy szabadok, ez a kérdés, válasszatok. Hol sírjaink domborulnak, unokáink leborulnak, és áldó imádság mellett mondják el szent neveinket. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Gyalázatos világ. Gyalázatos világ. Mit nem gondolsz ki még, hogy szívemet sebezd? De miért panaszlanék? Hisz ami megtörtént, mind várhattam ezt. Az én pályám nem mindennapi pálya. S ki új utat tör, gaz és tüske várja. Jó, hogy sebemre az ég orvosságot ad. Keblem varázsfüve a büszke öntudat, mely tőlem már oly sok fájdalmat elveve. Ha ez nem volna, a kígyók marása eddig szívemnek közepében ásna. Mert az idő a jobb lelkek segéde kiáll ezeknek védelmezésére. Idő, hű gyámolóm, benned megbízhatom, ha úton útfélen sárral dobáltatom. Ha senki nem lesz is, lesz ez te majd velem, amelyet a szennyes világ dobott rám, megtisztított te majd a sártól az orcám. Ha férfi vagy, légy férfi. Ha férfi vagy, légy férfi, s ne hitvány gyönge báb, mit kény és kedv szerint lök a sors idébb odább. 100-szorta inkább életedet tagad meg, mint magad. Hadd vesszen el az élet, ha a becsület marad. Ha férfi vagy, légy férfi, függetlenségedet a nagyvilág kincséért áruba ne erezd. Akkor hidd, hogy sem ember, sem sors könnyen nem árt. Légy tölgyfa, mit a fergetek kiképes dönteni, de méltóságos derekát meg nem görbítheti.
A Tisza. Nyári napnak alkonyulatánál megállék a kanyargó Tiszánál. Ott, hol a kis túr siet beléje, mint a gyermek anyja kebelére. Ahol álltam, sárga föveny szőnyeg volt terítve, s tartott a mezőnek, melyen a levágott sarjú rendek, mint a könyvben a sorok hevertek. Lelkem édes, mély mámorba szédült a természet örök szépségétől. Ó, természet! Mint az őrült, ki letépte láncát, vágtatott a Tisza a Rónán át. Zúgva, bőgve törte át a gátot. El akarta nyelni a világot. Világosságot. Sötét a bánya, de égnek benne mécsek. Sötét az éj, de égnek benne csillagok. Sötét az ember kebele, s nincs benne mécs, nincs benne csillag, csak egy kis hamvadó sugár sincs. Aki áldozatnak odaadja életét, azt nem díjért teszi. E gondolathoz képest meleg napsugára kígyó, mely keblünkön jégcsapgyanánt vérfagylalón végig csúszik, aztán nyakunkra tekerőzik, s torkunkba folytja a lélegzetet. Szülőföldemen. Itt születtem én ezen a tájon, az alföldi szép nagy rónaságon. Ez a város születésem helye, mintha dajkám dalával vón tele. Most is hallom-e dalt, elhangzott bár. Cserebogár, sárga cserebogár. Hol vagytok ti régi játszótársak? Közületek csak egyet is lássak. Foglaljatok helyet itt mellettem, hadd felejtsem el, hogy férfi lettem. Hogy vállamon 25 év van már, cserebogár, sárga cserebogár. Gyermek vagyok, gyermek lettem újra. Lovagolok fűzfasípot fújva, lovagolok szilaj nátparipán, vájúhoz még lovam inni kíván. Megitattam, gyílovam, gyíbetyár, cserebogár, sárga cserebogár. Ölébe vesz dajkám, az altató nóta hangzik ajkán. Hallgatom, s félálomban vagyok már. Cserebogár, sárga cserebogár. A völgy s a hegy. Ha én hegy volnék, sóhajtott a völgy, ha én hegy volnék, milyen isteni a csillagok szomszédságából a nagyvilágra letekinteni. Az a boldog hegy, ott uralkodik királyi széke dicső magasán, körülövedzi hódolattal fejét a felhő tömjén füstgyanánt. Ha én völgy volnék, sóhajtott a hegy, ha én völgy volnék. Ó, milyen rideg ez a magasság, e dicsőség, amelyet tőlem úgy irigylenek. Ha én völgy volnék. Élnék ott alant a nagyvilágtól mélyen rejtve el, s cserélgetném a boldogságot a szép tavasz kedves szülöttivel.
Megteremtéd lelkem új világát. Megteremtéd lelkem új világát. Szerelem dicső világa ez. Hálából e szív örök tüzével istenséget szent oltára lesz. Vad, sötét föld, keblem birodalma, fejedelme gyűlölő harag. Harcban állok a nagy mindenséggel, szeretetre csak képed marad. Képed a fény, az egyetlen egy fény, mely keblemnek éjjelébe jár, mint a rabhoz föld alatti börtön kisded ablakán a napsugár. Türelemmel hordom terhedet, mint az Istenember a keresztfát, melyen aztán megfeszítetett. Ha az Isten. Ha az Isten ekképp szólna hozzám: fiam, én neked megengedem, hogy úgy hajj meg, mint magadnak tetszik. Erre kérném akkor Istenem. Csak akkor vegyem észre, ha mellettem ül. Ekkor, mint a lombokon a madárka, zengjem én is el végdalomat bűvös hangon, mely le a szíveknek fenekére, s föl az égbe hat. S az én szívemből szinte nőjön egy halálos vérvirág. S ha ledőlök ekkor paripámról, ajkaimat egy csók zárja be. A te csókod, te szép szabadság, te égi lények legdicsőbbike. Reszket a bokor, mert. Reszket a bokor, mert madárka szállott rá. Reszket a lelkem, mert eszembe jutottál. Eszembe jutottál, kicsiny kis leányka, te a nagyvilágnak legnagyobb gyémántja. Akkor meleg nyár volt, most tél van, hideg tél. Hogyha már nem szeretsz, az Isten áldjon meg. De ha még szeretsz, úgy 1000-szer áldjon meg. Sors, nyiss nekem tért. Sors, nyiss nekem tért. Hadd tehessek az emberiségért valamit. Ne hamvadjon ki haszon nélkül e nemes láng, amely úgy hevít. Legyen bár tettemért a díj egy új Golgotán, egy új kereszt. Meghalni az emberiség javáért, mi boldog, mi szép halál. Szebb s boldogítóbb egy hasztalan élet minden kémámorainál. Mondd, sors, ó, mondd ki, hogy így halok meg, így szentül. S én elkészítem saját kezemmel azon keresztfát, amelyre fölfeszítetem. Egy estém otthon.
Borozgatánk apámmal. Ivott a jó öreg, s a kedvemért ez egyszer, az Isten áldja meg. Soká nem voltam otthon, oly rég nem látta már, úgy megvénült azóta. Ja, az idő lejár. Beszéltünk erről-arról, amint nyelvünkre jött, még a színészetről is, sok más egyéb között. És vége hossza nem lett kérdezgetésinek. De nekem e kérdések olyan jól estenek, mert mindenik tükör volt, ahonnan láthatám, hogy a földön nekem van legszeretőbb anyám. Minek nevezzelek? Minek nevezzelek, ha a merengés alkonyában szép szemeidnek esti csillagát bámulva nézik szemeim, mikintha most látnák először egy csillagot, amelynek mindenik sugára a szerelemnek egy patakja, mely lelkem tengerébe foly. Minek nevezzelek? Minek nevezzelek, ha megzendülnek hangjaid? E hangok, melyeket ha hallanának a száraz téli fák, zöld lombokat bocsátanának, azt gondolván, hogy itt már a tavasz, az ő régen várt megváltójuk, mert énekel a csalogány. Minek nevezzelek? Minek nevezzelek, ha ajkaimhoz ér ajkadnak lángoló rubintköve? Minek nevezzelek boldogságomnak édesanyja? Egy égbe rontott képzelet tündérleánya, legvakmerőbb reményimet megszégyenítő ragyogó valóság, lelkemnek egyedüli, de egy világnál többet érő kincse. Édes, szép, ifjú hitvesem, minek nevezzelek? Idősebb Petrovics István és Hrúz Mária Petőfi Sándornak és Szendrei Júliának. Pest, 1848. december 20. Szeretett gyermekeim! Először is csak állandó egészséget kívánok az isteniül szeretett Zoltánomnak és Juliskámnak és neked, Sándorom. Megkaptam leveledet, lelki örömet érzettem, úgy szinte édesanyád is, hogy az Isten békességesen megszabadította kedves Juliskánkat a szülés mellett. Ezután is kívánunk friss egészséget az ártatlan Zoltánomnak, hogy nagyra nőjön. Kívánnék addig élni, míg az ajkamhoz szorítanám, és egy meleg csókkal illetném kedves unokámat. A szabadsághoz. Ó, szabadság, hadd nézzünk szemedbe! Oly sokáig vártunk rád epedve, annyi éjjen által, mint kísérted, bolygott lelkünk a világban érted. Kerestünk mi égen, földön téged, egyetlen egy igaz istenséget. Te vagy örök, a többi mind bálvány, mely leroskad egy ideig állván. S mégis számkivetve voltál. De szabadság, miért halvány az orcád? Szenvedésid emléke szállt hozzád, vagy nem tettünk még eleget érted, koronádat a jövőtől félted? Ne félj semmit, megvédünk. Csak egy szót, csak emeld föl, csak mozdítsd meg zászlód, s lesz sereged ezer és ezernyi, kész meghalni vagy diadalt nyerni. S ha elesénk egy szálig minnyájan, följövünk a sírból éjféltájban.
s győztes ellenségednek megint kell küzdeni kísértő lelkeinkkel. A márciusi ifjak. Szolgaságunk idejében minden ember csak beszélt. Mi valánk a legelsők, kik tenni mertünk a honért. Mi emeltük föl először a cselekvés zászlaját, mi riasztók föl zajunkkal nagy álmából a hazát. Kik nem voltak a csatán, a diadalhoz jöttenek, s elszedék a koszorúkat, mert a szóhoz értenek. E sereg, mely míg a harc folyt, el volt bújva vagy aludt, így zúgott a diadalnál. Mi viseltünk háborút. Legyen tehát a tiétek a dicsőség és a bér, Isten neki. Nem küzdünk mi sem dicsőség, sem díjért. Abban lelünk mi jutalmat, megnyugszunk mi azon. Bárkié is a dicsőség, a hazáé a haszon. Respublika. Respublika, szabadság gyermeke, s szabadság anyja, világ jótevője, ki bújdosol, mint a rákóciak, köszöntelek a távolból előre. Most hódolok, midőn még messze vagy, midőn még rémes, átkozott neved van, midőn még, aki megfeszíteni kész tégedet, azt becsülik a legjobban. Szeretném tudni, ott leszek-e én a győzedelmi fényes ünnepélyen, vagy a korára mártán elvisz az enyészet, s ott lent tart a sírba mélyen. Ha meg nem érem-e nagy ünnepet, barátim, emlékezzetek meg rólam. Republikánus vagyok, s az leszek a föld alatt is ott a koporsóban. Jertek ki hozzám, s ott kiáltsatok síromnál éjjent a Respublikára. Meghallom én azt, s akkor béke száll ez üldözött, e fájó szív borára. Petőfi Sándor Kossuth Lajosnak. Debrecen, 1848. december 24. Tisztelt polgártárs! Nem kérek bocsánatot alkalmatlankodásomért, mert nem a magam, hanem a haza érdekében írom a levelet. Mindenki látja, s ön legjobban, hogy egynek vagyunk legnagyobb híjában, a vezéreknek. Ha sejtésem nem csal, s az én sejtéseim nem szoktak csalni, bennem van annyi erő, hogy ha pályám nyílik, egyike leszek azon vezéreknek, kiknek Magyarország szabadságát fogja köszönni. Ha ambícióból tenném ezt, milyen nyomorú ambíció volna az, hogy valaki őrnagyságért folyamodjék ki máshol, mint én a költészetben már régen generális. Én csak februárius 1-én mehetek rendeltetésem helyére, de igen óhajtom, hogy kineveztetésem az év első napjára essék, mint hogy az születésem napja. Én nagyot tartok az éj kicsinségek felől. Isten önnel. Tisztelő polgártársa Petőfi Sándor. Kapitány a 28. honvéd zászlóalnál. Illyés Gyula. Segesváron. Millió kukoricadárba.
Úgy áll ma is a zöld határ, és fent a néma nap, akár akkor, midőn őt halni látta. És néma csukott szájként lent a bezárt föld, a betelt verem, mely befalta. Elevenen, mint mondja ma is a legenda. Élek még, jajdult fel, dögölj meg! Hangzott. Volt erre is tanú. S rémképnek is bár iszonyú, a véres hullák rágörögtek. S most csak a csend, a néma béke. S itt nézte kacagva meghalni a bárgyú világ legnagyobb épeszű fiát, ki meggyógyítani akarta. Nem volt kis dolog, amit ottan megértettem, akármiképp tudtam rá eddig az igét, amíg kocsinkhoz údalogtam. Mint aki azt hiszi, kilábol félelemből is, hogyha fut, mentem, mintha volna kiút ebből a jókedvű világból. Petőfi Sándor Szendrei Júliának. Marosvásárhely, 1849. július 29. Részlet. Kedves édes Juliskám, szempillantásban értem ide-vissza 6 napi szakadatlan utazás után. Fáradt vagyok. Kezem úgy reszket, alig bírom a tollat. Berecken jön hozzá a tudósítás, hogy Szászrégennél megverték a mieinket, s ezek borzasztóan szétfutottak. Vágtatott tehát ide a bajt helyrehozni, Kézdivásárhelyen, Sepsiszentgyörgyön, az erdővidéken, Udvarhelyen keresztül, én vele. Rohantunk szinte megállás nélkül. Iszonyú út volt. Most vagy 2 napig itt leszünk, míg a sereget egy kissé rendbe szedi, aztán mit teszünk, ő tudja. Én nem mulasztom el az arra menő alkalmat. Szopik-e még a fiam? Válasszátok el minél elébb, s tanítsd beszélni, hogy meglepjen. Csókolom a lelketeket és szíveteket, milliómszor, számtalanszor. Imádó férjed, Sándor. Fehér zubbonyban, sötét nadrágban az úton futok, hátam mögött Vive la Republik, 2 ló dobog a hátam mögött. Vashegyek futó célra hajlanak, dzsidája végét kengyelbe akasztja a 2 lovas. Most szembefordulni, Vive la, szembefordulni. Fehér zubbonyban, utolsó ruhám, kengyelbe akasztott dzsidák előtt. Vive la Republik, szembe velem, Vive, lovak dobognak, és senki sem. Nem, ne, csak így ne, hogy nem látja senki, nem így akarom szembefordulni. Nem látnak, nem tudják, csak dobogás.
hisz nem is látják. Senki sem látja, hogy szembefordulok. Így szúrnak belém. Vive la République. Így szúrnak belém. Senki. Lovag dobognak. Nem. Ne így legyen. Vive la. A költő vajdasági jelenlétét és hatását vizsgálta és mutatta be heti rendszerességgel Kabók Erika szerkesztésében egy 35 részes ciklussorozat, amelyben egyebek mellett a Petőfi szavalóversenyről, a Petőfi iskolák találkozójának hagyományáról, valamint több Petőfi szoborról, illetve a rendezvénysorozat logójául szolgáló Almási Gábor féle eltűnt Petőfi büszt történetéről is olvashattak. Dr. Tóth Alisa, grafikus művész, öltöztette új köntösbe, és ezáltal a gyerekek kortársává téve a Kukorica Jancsiból lett János Vitézt. Az elbeszélő költeményt 18 000 példányban nyomtattuk ki, mert az volt a célunk, hogy a Petőfi 200 emlékévben minden vajdasági magyar gyerek, aki magyar tagozaton tanul, kapjon ajándékba egyet ebből a kiadványból. 2023 májusában 83 települést jártunk be. 1500 kilométert tettünk meg, hogy János Vitéz minden gyerekhez eljusson. Köszönjük az iskolai igazgatóknak, hogy erre lehetőségünk volt. Az óbecsei Perem Magyar Színjátszó Egyesület az általunk meghirdetett nyilvános pályázatnak köszönve juthatott el 15 oktatási intézménybe. Gunaras, Óbecse, Kishegyes, Pacsér, Péterréve, Tiszaszentmiklós, Hódegyháza, Törökbecse, Tornyos, Szent Tamás, Nemesmilitics, Kúla, Bácsföldvár, Csantavér és Bács-Feketehegy alsós diákjai élvezhették az interaktív előadást. Petőfi korszerűsítése volt a célja az Újvidéki Művészeti Akadémia harmadéves hallgatóinak, akik szerzői projektükkel csatlakoztak a Mozdulj Petőfi, Petőfi 200 vajdasági rendezvénysorozatához. László Sándor és Balázs Áron osztályvezető tanárok segítségével összeállított előadást a nyilvános pályázaton 36 helység intézménye kívánta befogadni. A temerini Játszunk Trupp társulat Bolond Istók című előadásával lépett fel a vajdasági magyar amatőr színjátszók 27. találkozóján. Pályázati felhívásunk komoly kihívás elé állította a temerini színjátszókat, akikkel a próba folyamatok során összebarátkoztunk. Velük együtt örültünk, amikor elnyerték a legjobb összjátékért járó díjat, valamint a legszebb színpadi beszéddíját is. A Bolond Istók egyik szereplője, Jankovics Bocskovics Éva nyerte el. A Kishegyesi Rizgetős és a Bács-Feketehegyi Kónyatánc együttes a Petőfi Sándor nevét viselő, illetve szellemiségét őrző művelődési egyesületek részére kiírt pályázatunkra jelentkeztek, és készítették el hatalmas sikert aratott táncszínházi előadásukat, amelyet 8 helységben, 10 helyszínen nézhetett meg a közönség. Molnár Róbert rendező, Patyerek Csaba koreográfus,
Janovics Erika jelmeztervező, a Fokos zenekar és a színpadi néptáncos tapasztalattal egyaránt rendelkező irodalomtanár, szerkesztő Jovanovics Patyerek Réka segítségével a fellépő fiatalok és gyerekek professzionális színvonalú előadást hoztak létre. Bácska, Bánát és Szerémség egész területéről érkeztek a gyermek és felnőtt szavalók a kétfordulós Petőfi szavaló versenyre, amelynek legjobbjai értékes könyvcsomagban részesültek, emellett pedig meghívást kaptak a székelyföldi Varga Sándor verstáborba is. Kétnapos barátkozásra és vetélkedésre invitáltuk a Petőfi Sándor nevét viselő általános iskolák diákjait, akik Doroszlón a Petőfi iskolák első találkozójának helyszínén töltöttek el 2 felejthetetlen napot. Az első találkozóra 1973-ban, tehát éppen 50 évvel ezelőtt került sor. A Doroszlóról, Hajdújárásról, Királyhalomról, Magyarcsernyéről, Zentáról, Felsőhegyről, Újvidékről, Óbecséről és Kúláról érkező 300 diák élvezettel elevenítették fel a körmenetet, nézegették az akkor készült fotókat, és közben nagy elmélyüléssel versenyeztek egymással. A találkozónak csak győztesei voltak, de a legjobbak jutalomkiránduláson is részt vehettek, mégpedig a Kiskörösi Petőfi Szülőház Emlékmúzeumba. A középiskolásoknak meghirdetett verseny egyéni megmérettetésére 85 alkotás érkezett. A csapatversenyre 124 diák, vagyis 13 háromfős csapat nevezett be. A legjobbak 2024 tavaszán Segesvárra és környékére kirándulnak majd. Nyilvános pályázatot hirdettünk köztéri Petőfi mellszobrok elhelyezésére. Olyan kreatív, az adott települést és annak életét bemutató kisfilmeket vártunk, amelyekkel nem csak a lakóhelyüket mutatják be, hanem azt is megmutatják a film eszközeivel, miért szeretnének Petőfi mellszobrot településükre. Csak olyan helyséfek jelentkezését vártuk, ahol még nincs Petőfi mellszobor. A pályamunkák és a benyújtott dokumentáció alapján Kúlán, Törökfalun és Kishegyesen Szilágyi László alkotása került felavatásra, Királyhalmán pedig Lantos Györgyike Sára szobrászművész alkotása. A 19. századi költők közül sokan elavultak, míg Petőfi máig nem az. Ugyanis egy olyan ember nyelvén szólal meg, ami nem csak a 19. és 20., de a 21. században is érthető. Nincs olyan generáció, akit Petőfi modernségének és közvetlenségének hála nem tudna megszólítani. A tudományos konferenciák, mint a Nők és hősnők, amikor a fakanális kard, 1848 a térség reménysége és Alföld, Petőfi 200 címmel zajlottak. A konferenciák anyagát tanulmánykötetek formájában veheti kezébe az olvasó. A Petőfi bicentenárium kapcsán irodalmi, történelmi, tájtörténeti, tudományos konferenciák zajlottak 50 szakmai résztvevővel, illetve egy Petőfi szerb recepciójával foglalkozó szakmai kerekasztal beszélgetésre is sor került. De ami ennél lényegesebb, az újvidéki Matica Srpskával közösen megjelentettük a Petőfi kod Srba című kiadványt, ami Vladislava Polit, szerb irodalmárnő 1912-ben Újvidéken, magyarul,
Petőfi a Szerbeknél címmel megjelent doktori disszertációja, amit a kutatók immár szerb nyelven is olvashatnak. A Budapesten filozófiai tanulmányokat és szlavisztikát végző Vladislava Polit az elsők között volt Szerbiában, aki a tudományok doktora címmel rendelkezett. Köszönettel tartozunk professzor dr. Dragan Stanićnak, a Matica Srpska elnökének. A szerbiai posta is csatlakozott a Petőfi költői nagyságát méltató programsorozatunkhoz egy különleges alkalmi bélyeg kiadásával, amelyet Boban Szávics festőművész tervezett meg. Az alkalmi bélyegen szereplő szöveget a posta szakmai együttműködő partnere, a 2024. februárjában megszűnt VM4K munkatársai állítottak össze. A nemzeti költőnk arcképét ábrázoló bélyeg, melynek ára pontosan megegyezik a Magyarországra történő levélküldés költségével, kiváló példája a nemzetközi és nemzetek közötti sikeres kapcsolatépítésnek. A Petőfi Irodalmi Múzeum Átröpülök hosszában hazámon vándorkiállítása 2023. szeptember 29-e és október 1-e között érkezett meg hozzánk. A 2 nap alatt a múzeum buszt 28 vajdasági intézményből 460 diák látogatta meg. Újvidék, Kishegyes, Nagykikinda, Csóka, Zenta és Szabadka fogadta lelkesen a Petőfi buszt. Számos filmvetítés mellett voltak könyvbemutatók, irodalmi előadások, amelyek közvetlenül Petőfihez kötődtek, vagy közvetett módon olyan fogalmak által, mint a szabadság, hősiesség, önfeláldozás, politika és irodalom, múzeumok szerepe a 21. században. L. Simon László, Múzeum, Magyarság, Petőfi, a múzeumok szerepe a 21. században címmel tartott előadást. A Hídember című film kapcsán a Széchenyi, a Szabadság című beszélgetésünk vendégei Bereményi Géza és Eperjes Károly voltak. Dr. Szilágyi Márton előadása Egy barátság margójára, Petőfiről és Jókairól mai szemmel, dr. Margócsi István Itt benn vagyok a férfikor nyarában címmel beszélt az általa szerkesztett kötetről, dr. Osztovics Szabolcs Petőfi a magán és közéletben címmel tartott előadást, míg Sándor Zsigmond Ibolya a székelykeresztúri Petőfi kultuszról beszélt a közönségnek, de színházi előadásra is sor került. A 6 Szín Színház bemutatta az Apostol című darabot. A kortárs vajdasági költők és írók számára meghirdetett nyilvános pályázatra újra gondolt Petőfi verseket vártunk. 24 újraírt, újra gondolt, Petőfihez köthető vers érkezett be, amelyet kötetben is megjelentettünk. Az antológia 13,5 ezer példányban az előretolt helyőrség mellékleteként jutott el az olvasókhoz. A 2024-es kulturális évadot egy nagyszabású koncerttel kezdtük. A kötetben megjelent Petőfi játiratainak megzenésített változatát élvezhette a közönség 2024. januárjában. Bakos Árpád, Erős Ervin, Klem Dávid, Mezzei Szilárd, Pálfi Ervin és Verebes Ernő által megzenésített verseket telt ház előtt adták elő a művészek.